Na sziasztok, én Nexus vagyok, és ebben a videóban brawlhalázni fogunk. Szerintem mehet is, turnamentezni fogok, és szerintem akkor mehet. Vannak az ellenfelek, ott vagyunk mi, akkor játszunk. Ez az, jó, ezt le kéne ütni, jó, ezt felvesszük, jó. Hoppá. Gyerünk, ajjaj, jó, ezek jó. Jó lesz. Meg kell nyerni, legalábbis meg kéne nyerni. Próbálni. Kilökjük? Jó, azt nem mi lettük ki, sajnos. Azt kilökjük? Nem. Ki kéne. És kiestem, de már van 2 pontom. Ja, mert ugye... Ja, bocsánat, mert azt hittem, hogy pontokért megy, de akkor halálos dolog. Nem szabad meghalni. Ez új nekem, mert ugye úgy játszottam, hogy hogy nem így, hogy meghalunk, hanem úgy játszottam, hogy ha megöltél egy embert, az aki megöltél embert, az kapott -1-et. Viszont még rosszul állunk, és ölni kéne egy embert. Megyünk. Ciao. Szevasz. Nem mész vissza. Szevasz! Nagyobban állunk, de jó lesz majd. Jó, gyere. Ajjaj, nehogy megtörjenek. Nem, meghaltunk. Nem baj, próbáljuk azért megnyerni. Azt a csávót innen ki kéne ütni. Szevasz. Most ketten vagyunk. És jobban állok, mint ő. És nyertünk, király! Hát ez eddig nagyon jó. Vezetünk, és kapjuk a pontokat. És az első 2 mindegyikből bejut a elődöntőbe. És ugye itt van az a csávó is, aki ellenünk is volt. Mert ugye ő második lett. Egy kürt. Az, ja, az enyém. Mindegyik le van sebződve, illetve én is már. Szávasz!
változik a pálya ilyenkor? Hihetetlen. Jó, ezt most meg kéne ölni, gyerünk. Jó, na, nem bírtuk megölni. Régen játszottam az a karakterrel, aki most ott üti az embereket, ez most ott volt. Rengeteget játszottam, mert szerettem is azt a karaktert, viszont azt most ott megöltük, szavasz. És még mindig egyszer sem haltunk meg. Most visszavonunk. Jó. Gyerünk. Nagyon jó. Nem. Jó, így meghalunk. Nem baj. Mert még 2 életünk van. És ez így nagyon király. Szavaztok. BAM! Vödvár. Úgy van. Azt megöltük. Ezt is, és azt is! Double kill! Csak double nagának mondja a játék. Jó, ez király, ez tetszett. És ha már is a döntőben vagyunk, ahol már nincs olyan, hogyha a másodikok vagyunk, akkor második helyzet. És hát másodikok leszünk akkor, szóval nem jutunk már tovább sehova. Jobb oldalt. És itt egy fegyver már is. Új, rosszul kezdtem ütni. Végre nem az van, hogy mindenki mindenkit, hanem külön 2-2-be beálltunk. Nekem kéne egy új fegyver, mert ez nem tetszik. Így van. Szeretem ezt a kisebbet. Az a jó, hogy mozgékonyabb vele a karakter. Ott el kéne ütni, de nem sikerült. Nyomulról próbálkozok. Ne, én halok meg elsőre. Ezek már jók. Jó, mondjuk döntőben vagyunk, szóval úgy jók. Szavaztak. És double naga! Meg ki kéne ütni valahogy. Szavasz. És azt is kitettük. Most jól megy. Jó. Az leesett. Jó. Jó, gyerünk. Most meg kéne valahogy ölni, de nem sikerül. Sehogy se. Gyerünk. Az a csontváz, az már le van sebződve, azt ki kéne ütni. Szavasz! Na, nem értem én pedig már. Felkészültem. Ez az. Már megint double és az egyik már meg is halt, ugye látjátok. Gyere. Jó, hát hagyom, hogy harcoljanak szerintem. Azért neki nem azért harcot. Szavasz. Ez kéne itt. Nem akarok meghalni. De meghalok. És leesek, hát nem igaz. Pedig azt így ezért már elvertük. Hát, ha belelépnek. Így van, bele is lépett.
játék, ahol ha nagyon jól állsz, még akkor is meg lehet, hogy utolsó leszel. És összedolgoznak, nézd meg. Ez az. Már csak ez maradt meg én. Gyere vissza. Na, nyá. Nincsen fegyvere. Jó. Gyere vissza. Ez az, és nyertünk! Ez az! Király, megnyertük a turnamentet. Hú! A tasolatnak is ugyanis megnyertük. És úgy van, hogy minél kevesebb ott a csillagod lent, annál jobb lesz a rangod turnamentben. És nyertünk, hát ilyen sem volt még. Hát köszönöm szépen a figyelmet. Ha tetszett, mindenféleképpen nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornámra. Én Nexus voltam, sziasztok!